Hello! Sziasztok! Sziasztok, csókolom! Sziasztok! Sziasztok, csókolom! A héten én foglalnám össze, hogy mi történt, Melindát egy kicsit kiméljük. A baba pedig most azért nincs velünk, mert éppen alszik, kiutelett. Árpika szépen fejlődik, elérte a 3400 grammot, eszik ügyesen, azon kívül főleg alszik, amikor éppen nem pelenkázzák. A fürdetést nagyon jól viseli, szinte azt hihetné az ember, hogy szereti, várját, hogy miért nem vennék, mert még nagyon érzelmeket nem táplál, amennyire én látom. Ezen a héten volt először Melinda magára hagyva a babával, mert előző való héten én voltam idehaza, azt megelőzően pedig Éva mama. Melinda nagyon jól általsarat, újját viselte Árpikának. Így a hétvégére elért Árpika 3400 grammot. Nem baj, nem győzöm hangsúlyozni. 3130-ról indult. Két hét alatt megtartani sikerült ezt a súlyt, és utána héttel pedig már gyarapítani. Már nem olyan hangon kér enni, mint korábban. Általában látszik rajta már, hogyha enni kér, ha viszont nagyon éhes, akkor kezd el csak sírni. Szerintem rendszeresen eszik, éjjel például 4,5 órát is kibír, éjség vagy evés nélkül. Napközben pedig a 2,5-3 óra marad. Ez egyedül egyszer fordult elő, hogy 1 óra után kért megint enni. Ilyen is van. Nem is nagyon tudjuk, mire vélünk, hogy mi baj van szerintem. Sok rétegruhában. Kap mindenféle vitaminokat. Jó szemcseppet tegyeztek be nálam. Váltogatok el, jól használni. A védőnő rendszeresen látogat minden héten, lesz a gyermekorvos is. 2 réteg kabát. Mind a ketten aranyosak, kedvesek. Csipás vagyok. A köldöke már teljesen tiszta, a víz alá is merülhet. Szoktunk levegőzni. Verkélyen is, akár. Megjártuk már a folyosót is. A hólátránya az még nagyon vakító, tehát annyira nem tudja értékelni ezt a havas Budapestet. Egyszer meg akart állni a fürdőkádban, 2 lábán. Mondani kezdte. Ezt nehéz elmondani. Azt látnotok kellett volna. Egy pelenkázás alkalmával Árpika már a falat is felavatta, édesanyával együtt. Mármint, hogy a nadrágommal együtt. És vagy csak függön is kapott belőle. Miből is? Kakiból. Továbbra is hallgatunk zenét. Egyre érdeklődőben nézünk a világba. Mi úgy látjuk, hogy a karja, lába, arca is egyre jobban kerekedik. Hasacskája is. Új, hideg van itt. Én? Micsoda fehérség. Mi jó volt? Valami nem jó. Tomi, keljetek! Növekszik szépen, 3400 g volt péntek este, tehát 3 hetesen. Eszik szépen, bár nem annyira fegyelmezetten, mint korábban. Kicsit gyakrabban előfordul, hogy korábban kér enni, követel enni, nem 10 perccel korábban, hanem akár 1 órával korábban, mint ahogy ideje lenne. Ilyenből 1 volt eddig. De azért előfordul most már. És Péter, milyen édesapának lenni?
Édesapának lenni nagyon jó, 3 közül nekem a legjobb. Mivel én végigalhatom az éjszakát, Melinda gondoskodik a babáról, a baba pedig, hát ő nem tudja végigaludni az éjszakát, mert gondoskodnak róla, meg gondoskodni kell róla. Nagyon csodálom Melindát, hogy ilyen jól bírja, a baba aranyos, ügyes, nagyon szeretni való. Köszönjük szépen mindenkinek kedves e-maileket, SMS-eket, telefonokat, az értünk szóló imákat is, és a türelmet, hogy megvárjátok, hogy kellően kifejlődjön Árpika, és lehessen látogatni. Puszilunk mindenkit! Puszi! Sziasztok! Sziasztok! Csókolom!